Szép estét kívánok! A mai fehérvári beszélgetésben egy régi, nagyon kedves ismerőst köszönthetünk, vendégem Matus György színművész. Szervusz, Gyurikám! Szervusz! December 8-án ünnepelted a születésnapot. Igen. Ezúton is én már megköszöntöttelek, meg nyilván mindenki, aki valamelyest is közel áll hozzád, de azért most valamennyi televízió néző nevében, színház kedvelő ember nevében engedd meg, hogy még egyszer, immáron 2016-ban. Köszönöm! Boldog születésnapot! 70 esztendő. Igen. Hát nagy sóhajjal mondott te is, ezt úgy látom. De se baj, hiszen van mire emlékeznünk értelemszerűen erről a 70 évről kivonatosan, hiszen akkor itt ülnénk reggelig, hiszen kismillió gyönyörűséges és kevésbé gyönyörűséges történeted van. Nos, hát az eszmélésed pillanatát kérdezem, amikor az eljátszott gondolatok csírái megszülettek benned. Amikor úgy gondoltad, hogy a téged az Isten is erre a pályára szánt. Ez elég korán kezdődött. Épp a minap került kezembe, véletlenül az egyik könyvemben találtam meg, egy régebbi könyvemben egy plakátot 1955-ből. Akkor voltam 10 éves, tehát általános iskolás, és játszottunk egy darabot a Jávor Fácska címmel. Volt egy osztályfőnöknőm, aki rendkívül szerette a színjátszást, színházat. Ő tanította be a darabot. Mind osztálytársaim voltak a partnereim. Hogy nem rám esett a választás, én játszottam a főszerepet, a Jancsi Pásztor fiú. És ezzel azt hiszem, hogy meg is alapozódott a gondolat bennem, hogy nekem valamikor majd ezt kell csinálni. Versertél, mint meg annyi viszonylag tehetséges a magyar nyelvet szerető gyermek? Minden iskolai ünnepségen évadnyitó az a színházban van, vagy évzáró ünnepségen, vagy bármilyen egyéb ünnepségeken mindig én mondtam a verset az iskolában. Általános iskolában is gépipari technikumban jártam Miskolcon, ott is én mondtam a verseket, úgyhogy ez úgy végig kísérte. Már a fiatalságomat is. Voltál olvasás szempontjából is? Mindenevő voltál? Igen. Tehát az édesbús történetektől a komoly regényekig mindent olvastam. Nem kategorizáltam az olvasni valókat. Melyek voltak azok a történetek, amelyek különösen hatottak rád gyermekfővel, és később tinédzserként? Azt hiszem, Jókait szerettem a legjobban, de nagyon szerettem Dumát. A testőröket, a három testőröt, meg annak a folytatásait. Hát édesanyám mindig rám szólt, mert volt egy Sámlim, és volt egy Hokedli. A Hokedlire kitette a kaját, és én mindig oda tettem egy könyvet. És elkezdtem olvasni. És ezt nem nagyon szerette az édesanyám, mondta, hogy kisfiam, vagy olvasol, vagy eszel. De aztán valahogy sikerült megértetnem vele, hogy nekem ez megy mind a kettő egyszerre. Úgy olvastad ezeket a könyveket, hogy beleélted magad? Tehát egy kicsit voltál, ha már Jókainál tartunk, Jenői Kálmán, Berendi Iván, tehát a nagy romantikus hősök. Azt nem mondhatnám, hogy beleéltem magam egy-egy hőszerepébe. Engem a történet maga érdekelt. És nem foglalkoztam úgy külön-külön, tehát nem tettem magam évá egy-egy figurát, egy-egy szerepet. Olvastam, és nagyon élveztem. Ha már ugye évnyitó és évadnyitó között járunk, értelemszerűen, mikor gondoltad úgy, hogy most a te életedben már évadnyitók lesznek majd a következő időszakodban?
Amikor eldöntötted, hogy mindenképpen színész leszel? Tulajdonképpen nem is én döntöttem el. Miskolcon volt egy amatőr társulat, egy egész jó amatőr társulat, amivel elmentünk Azincvarcikára, az első amatőr fesztiválra. Dózsa Györgyöt játszottam, ez is volt a címe, hogy Székely Dózsa György. Ez egy verses, nagyon hatásos, nagyon szép darab volt. És előadás után Kazán István, nem tudom mondani neked ez a név valamit, akkoriban alapította Budapesten a Bartók Színházat, ami aztán később gyerekszínház lett, most a mostani új színház, ott a Paul-Aéde utcában. És oda küldte hozzám a Vas Zoltán Ivánt, aki azóta már rendező, főrendező volt, akkor még ő főiskolásként, oda küldte hozzám, és mondta, hogy beszélni szeretne velem, majd amikor vége lesz az aznapi programnak. És össze is jött ez a beszélgetés, és felajánlotta, hogy ő szívesen szerződtetne a Bartók Színházba. Hát ez meglehetősen váratlanul ért. Én akkor a Diós Győri gépgyárban dolgoztam előkalkulátorként, és kértem tőle egy kis türelmet, hogy eldönthessem, hogy most akkor hogy lesz. Egy hétre rá édesanyám telefonált be a gyárba, hogy fiam, kaptál egy levelet. Rengeteg pecsét van rajta, bélyegek, minden, valami Bartók Színházból. Hát mondtam, hogy bonts fel és olvasd be a telefonba, hogy mit írna. Felbontotta, olvassa, hogy ez van, október vége felé volt. Kedves Gyuri, november 7-én olvasópróbája van a Tündéri Lodából. És hát ott álltam, nem is tudom, szótlanul benragadt a, még a gondolataim is elmentek. Hát, hogy most akkor mi lesz? Mit csináljak? Szóval hazamentem a szüleimmel, meghánytam, vetettem a dolgot, hogy akkor ők hogy gondolják. Édesanyám, ő nagyon szerette volna, hogyha színész lesz belőlem. Apám már kevésbé, ő inkább a műszaki pályát célozta meg számomra, aztán édesanyám győzött. Mindig. Igen. Áldod a sorsot? Áldom. Ez egyébként azért csodálatos történet, holott nem Jókai vagy nem Dumá, és egyetlen romantikus regényírónak nincs hozzá köze, mert igaz. Minden egyes mondata. És mit kezd egy, hát én azt mondom, vidéki, nincs ebben pejoratív tartalom, egy vidéki srác Pesten hirtelennyében. És ráadásul színészként. Ez egy óriási váltás. Hogy érted meg? Nem volt könnyű, mert hát ami a legnagyobb problémát jelentette, hogy nem volt lakásom. Édesapám kibérelt volt a Körödnél egy vasutas szálló, ahova neki volt kedvezménye. De hát egy hétig tudtam ott lakni. De aztán jó sorsom úgy hozta, hogy a Bartók Színház igazgató nője, egy idős hölgy volt, neki volt az akkori Osztya Penkó szobor, ez neked valószínűleg még mond valamit, igen, ami már nincs meg. Attól jobb közre felmenet, Blaha Lujza utcában volt egy kertes háza, amit soha nem használt. És akkor felajánlott, azt mondta, hogy hát egy ilyen 100 forintos képletes
albérleti összegért költözzek oda be. Be volt rendezve. Egy olajkáját kellett vennem. Az nem volt benne, hogy télen lehessen mivel fűteni. 1972-t írtunk. Igen. Ez egy csoda időszak volt, és két esztendőt töltöttél Budapesten. Sűrű esztendők voltak ezek? Minden nap felért egy-egy olyan 24 órával, amikor csak-csak tanultál és tanultál, hiszen meg kellett tanulni színésznek lenni. Napi 3 előadást játszottunk. Délelőtt 10-kor, délután 2-kor és este. Ez a Kazán István igazgató úr, aki a szerződtetett, ő kitalálta, hogy szeretné, mert addig a színház nem játszott csak gyerekdarabokat. Délelőtt, délután. Esti előadásokat, műzikeleket. És kortárs szerzőkkel, zeneszerzőkkel iratott ilyen műzikeleket. Az egyik volt a Várj egy órát című, a férfi kort megzenésítve, és ilyeneket játszottunk este is. Aztán éppen abban az évadban, ez ment 2 évig, felső vezetés úgy látta, hogy miután Budapesten nincs kimondott gyerekszínház, megszünteti az esti előadásokat, és a színház csak gyerekdarabokat játszott. És tényleg hihetetlen dolgok történtek akkoriban velem. A Miskolci Színház igazgatója, Sallós Gábor, és az akkori főrendezője, az Illés Pista, akkoriban divat volt, hogy évad végén mindig körbejárják a színházigazgatók, a különböző színházakat, megnéznek előadásokat, és olyan embereket megpróbálnak szerződtetni, akikből éppen a társulatban hiány van. És eljöttek megnézni egy előadást, a Gárdonyinak a Láthatatlan emberét játszottuk. És hagytak egy üzenetet, hogy találkozzunk, ott a sarkon volt egy kávézó, hogy előadás után menjek oda. Oda mentem, és a direktor úr, a Sallós direktor úr felajánlott egy miskolci szerződést. Mégpedig a Nemzeti Színházban, ez megint csak egy nagyszerű történet. Szívesen mentél haza? Hiszen ha emlékszem arra a képekre, akkor, illetve hát a nézők kevésbé, akkor képzeljünk el egy bajuszos, abszolút sármos, Omar Sharifos Matus Gyurit, aki azt hiszem egyik oldalról népszerű volt, másrészt gyönyörűen beszéltél, remekül énekeltél. Tehát az Isten is hős szerelmesnek teremtett, akkoriban legalábbis ez így volt. Igen. Mi fogadott Miskolcon otthon? Mit szólt, mit gondolt édesanyád, édesapád? Egyrészt nagyon örültek, hogy hazatértem. Addig még soha nem láttak színpadon. Az amatőr előadásaimat nem nézték meg. Nem tudom miért, nem nézték meg. És amikor elkezdtem a színházban játszani, akkor valami hihetetlen lelkesedéssel jöttek, és nagyon boldogok voltak velem együtt. És ez teljes 20 esztendőn át tartott. 26. 26, illetve több mint 20, igen. Mert 98-ban jöttem el Fehérvárra. Minden szerepálmod megvalósult? Soha nem kértem szerepet. Még azt is kimerem mondani, hogy nem is volt szerepálmom. Illetve még jóval előtte talán a Rüiblast játszottam volna szívesen a Királyasszony lovagjában. Talán ez volt az egyetlen, de soha nem jött össze. Mindig
Amikor jött egy új darab, kitették a szerepfosztást, mentem, megnéztem, ebben is benne vagyok, abban is benne vagyok. És ami jött, azt boldogan játszottam. Milyen volt a színészlét akkoriban? Tehát 40 esztendő távlatából. Egészen más. Azt tudni kell, hogy a vidéki színház, kivéve a Székesfehérvárit, és pedig azért, mert nagyon közel van a fővároshoz, a vidéki színházakban egy fantasztikus közösségi élet folyik. Próbák után, előadások után, fenn a büfében, ami nem azt jelenti, hogy nagy italozások vannak, hát néha az is van. De a beszélgetések. Mindenki színészházban lakott, mert hát nem mindenki volt miskolci, sőt, nagyon kevesen. És akkor próba után, délután, vagy előadás után este mindig a büfében leültünk és beszélgettünk. És merem állítani, hogy sokszor ott alakult ki egy-egy előadás. Ezek által a beszélgetések által, ahol természetesen részt vett a rendező, minden olyan színházi ember, akinek valami köze volt a produkcióhoz, és beszélgettünk. Sokszor hajnalig vártuk, hogy kinyisson a búzatéren a becsenyés, ami 5-kor nyitott, és sokszor onnan mentünk el egy-egy ilyen beszélgetés után ki megenni egy pecsenyét, vagy egy sült kolbászt, és reggel 10-kor megint folytatódott a próba. Minden nappal többek lettetek? Azzal, hogy beszélgettetek egymással, és az, mert én ezt úgy képzelem, hogy nyilván megjelenik a színész intrika, hát ne köntörfalazzunk, van ilyen ellentétek egyéb hölgyek között, a szerepálmot más játsza, de ettől függetlenül ezt a látszólagos vagy valóságos ellentétet gondolom én feloldja egy jó ízű beszélgetés. Hogyne. Soha mondjuk ilyen jellegű problémák nem kerültek napirendre ezeken a beszélgetéseken, hogy valaki azon problémázott volna, hogy más játssza azt a szerepet, amit ő szeretett volna. Ezek a beszélgetések nem csak szakmai dolgokról szóltak, sztorizások, egymás ugratása, magánéleti problémákat beszélhettünk meg egymás között. De nagyon tartalmasak voltak ezek az esték. Aztán elmúlt ez a 26 esztendő, és egyszer csak Tatabányán tűntél fel Jászai Mari Színházban. Miért? Ez nem túlságosan nagy váltás távolságból? A Tatabányai Színháznál vendégként voltam. A Zubordák Zoltán volt az igazgatója akkor a Tatabányai Színháznak, akivel játszottam sokat Miskolcon. Színészként dolgozott Miskolcon. És egyszer csak jött egy telefon, hogy szeretné, ha eljátszanám az Ármányi Szerelemben Tatabányán a kancellár szerepét. Ezt már korábban játszottam Miskolcon, eljátszottam Tatabányán, és eljátszottam Fehérváron. Tehát háromszor játszottam a kancellárt ebben a darabban. És végül is így kerültem Tatabányára, szóval még egy darabot játszottam, de most hirtelen nem jut eszembe. De lényeg a lényeg, hogy az Ármányi Szerelemért megkaptam közönségszavazat alapján, a tatabányai közönségszavazat alapján, megkaptam a Jászai Mari gyűrűt. Még abban annak az életben. Igen, a színház névadójának, ez olyan, mint a Vörös Martin, ami igen, szintén igen. Van neked. Igen. Miért jöttél Fehérvárra?
hívtak, azt tudom. De ki hívott, és mi volt az a plusz, amit Fehérvár akkoriban, hiszen ismert voltál, és népszerű Tatabányán is, teszem hozzá, amivel Székesfehérvár többet adhatott, hiszen itt nem volt állandó társulat, mint tudjuk, akkor még. Akkor már volt. Vagy akkor már volt. Akkor alakult. Akkor alakult meg. Tehát akkor ti voltatok az úttörők. Igen, igen. Mit kínált a székesfehérvári színész? Hát az úgy történt, hogy egyik este még Miskolcon előadás után 11 óra körül szóltak, hogy telefonon keresnek. Horváth Péter hívott, aki elmondta, hogy aznap délután nevezték ki Székesfehérvárra a színház főrendezőjévé. Én a Horváth Péterrel sokat dolgoztam Miskolcon. Nagyon jókat, My Fair Lady-vel játszottam a Higgins-t, amit ő rendezett. Írt nekünk egy külön darabot, minden szerepet szinte névre szólóan írt meg. Sok jó munkák volt. És engem is a Kuna Karcsit hívott Miskolcról, hogy szeretné, ha ide szerződnénk. Hát akkor is mondtam, hogy hát ez egyik napról a másikra ezt nem lehet eldönteni, üljünk le. Beszélgetni. Le is ültünk Pesten az Angelika Presszóba, elmondta, hogy milyen darabokat szeretne, stb. Stb. És megbeszéltünk egy időpontot, hogy menjek be a régi Nemzeti Színházba, a mostani Magyar Színházba, az Iglódi igazgató úr szobájába fog várni az a Péterfi Attila, akit addig nem ismertem, és aki akkor lett a színház igazgatója. Bementem, és egy nagyon kellemes beszélgetés folyt le hármunk között, Attila, a Horváth Péter is közöttem, és felajánlották egy már elkészített szerződés. És akkor is azt kértem, hogy legalább egy-két napot adjanak, mert 26 évet felrúgni, meg hirtelen változtatni az. De aztán végül mégiscsak úgy döntöttem, hogy bár szívem csücske Miskolc, mindent megkaptam ott, amit ember kaphatott ezen a pályán. De talán jó volna változtatni. Megnézni, hogy más városban, más színház, más kollégák. Pataki Attila is így tett. Ne feledjük, Pataki Attila. Igen, igen. Hogy hát most már megérett az idő arra, hogy változtas. Milyen jövőképet vázoltak akkor fel Péterfi Attiláék? Mindenki másként mondja, de az alap ugyanaz volt. Illetve milyen volt az az én kép, aminek hatására elindultál egy teljesen új úton voltak éppen? Életem egyik legszebb öt éve volt a Péterfi Attila igazgatása. 22-en voltunk társulati tagok. Mindent mi játszottunk. Prózát, zenés vígjátékot, operettet, Csárdás királynőstől, mindenestől. Aztán két év után elment a Horváth Peti, és jött a Kozák Andris, akivel hát valami kölcsönös szimpátia alapján nagyon jókat dolgoztunk a Hegedűs háztetőn. Legyetek jók, ha tudtok, stb. Stb. Csupa nagyévű szerep volt akkor a te osztályrészed, hiszen a Kozák érában én felírtam itt körülbelül 56, nem fogom elmondani, abból 21 néhány szerep jutott neked, összesen, ahogy most számoltam, 66 szerepet játszottál, a nagyokat írtam csak ki. Mármint hol itt? Igen, 90. Hát a nagyokat írtam ki, hangsúlyozom. És ezekben csupa nagyívű dolog, tehát vannak történelmi drámák, vígjátékok, mai modern darabok, musicalek, daljátékok, jószerivel minden.
De még most Kozák Andrásnál tartunk. Tehát az Andrissal valami nagyon jó munkakapcsolat alakult ki közöttünk. Mentem be szerződtetési tárgyalásra, ott ült, olvasta az újságot benne a titkárságon, és mondta, hogy hát a következő évadban 5 előadásban leszel benne, ebben, egyikben, ezt, másik, az 5 előadás. Ami azt jelentette, hogy bementem reggel 10-kor próbálni, és kijöttem este 11-kor. Hála Istennek, és ezt nagyon szerettem. Tehát egy egész napos elfoglaltság volt állandóan, nagyon sokat, sokfélét játszottam az alatt, az 5 év alatt. A 2000-es évek elején voltak tévéfilmjeid, azért erről essék szó, a Lír királyban a Pirnyint, Romeo és Júlia nyírő darab, azok megint csak áttörések voltak. Miért? Tehát nyilván aki egy filmben sem, tévéfilmben sem játszott, annak ez sok, de én pedig azt kérdezem, azt hiszem jogosan, hogy miért csak ennyi? Hiszen mondom, remek darabokban játszottál. Hát a Lír király az egy nagy élmény volt, a Major Tamással, akivel megint nagyon közeli kapcsolatba sikerült kerülnünk. Egymás mellett laktunk, és sokszor járt át hozzánk beszélgetni. Néha egy-egy kancsó borral. Nagyon örültem, most nem olyan régen ismételték meg például a Rómeó és Júliát, ahol a mostani direktorunkkal, Szikora Jánossal dolgoztunk együtt, ő rendezte a darabot, fantasztikusan szép előadást csinált. Mai napig játszhatnánk, mert olyan közönség sikere volt. Mi volt még, amit nem nyírő darab. A Nyíró darab, Nyíró József. A Nyíró, azt Békés Csabán játszottuk, a Csiszár Imre rendezte, a Jézus Varagó Ember volt a címe. Az is egy nagy élmény volt. Egyébként meglehetősen sokat jártam én más színházakban vendégnek, vendégként. Voltam Nyíregyházán, a Sári bírót játszottam, a Verebes Pista volt, akkor az igazgatói hívott meg. Voltam Szegeden, ahol a Molière című darabot, amit itt az Ő felsége komédiása címen játszottunk tavaly. Hát Tatabánya. Tehát azért mozogtam én elég sokat a Miskolci Színházon kívül is, és ezek mindig olyan felüdülést jelentettek, egy kikapcsolódás. Rendkívül sok partner. Ugye említettél néhány rendezőt már, akikre felnéztél, akik remek darabokat kínáltak és nagyszerű szerepeket, de a partnerekről nem beszéltünk. Kik voltak azok, akik meghatározók voltak, hiszen most már ilyen értelemben visszatekinthetünk számodra? Kik azokra, akikre felnéztél, akivel kézenfogva jártatok, mert együtt nőttetek fel a szerephez? Hát, nem szeretem pedig így kezdeni a mondatot háttal. Blaskó Peti volt az egyik, Blaskó Péter. Nagyon sokat játszottunk együtt Miskolcon. Timár Évo, akivel szintén nagyon sokszor játszottunk együtt. Mihály Győző. A Gáspár Tibi, a Gáspár Sanyinak az öccse. Lányokat is mond, hölgyeket. Lányokat. Igó Éva. Ő volt a Júlia, abban a bizonyos Rómeós Júlia előadásban.
De más volt egy nagyon sikeres darabunk, a Szőke Pista rendezte, egy Boris Vian darab, a Mindenkit megnyúzunk, az volt a címe. Azzal bejártuk az országot, egy hétig játszottuk Pesten a Játékszínben. Ez egy nagyon jó sikerült előadás volt, furcsa előadás, de nagyon jó sikerült előadás. Hát ez a csapat, a Gáspár Tibi, Timár Éva, a Győző, a Mihály Győző, Pévai Bi, és még ezt sorolhatnám. Nagyon jól összeszokott banda volt. Milyen volt a Szurdi éra? Micsoda? Szurdi éra. Milyen volt számodra? Szurdi Miklós. Amikor megérkezett, nagyon sokat vártunk, ebből nagyon sok minden teljesült, azért ezt hozzá kell tenni, de számtalan dolog nem, mondom én. Az első évad volt egy kicsit húzós a Miklósnál, de aztán ő is belejött az igazgatásba, és egyetlen egy hibája volt, hogy nagyon felhígította a társulatot, nagyon sok embert hozott oda, tehát az akkori 22 emberből lett 60 tag, akiket hát maradéktalanul nagyon nehéz ellátni szerepekkel, és ettől egy kicsit felhígult a társulat. De a második évében már valahogy visszazökkent az abba a kerékvágásba a színház, ahogy kell. És akkor már nagyon jó darabokat, főleg zenész darabokat, Hert, aminek nagy sikere volt, meg amiben 5 szerepet játszottam egy előadáson belül. És akkor a Miklós egyre jobban belejött, és sok mindent köszönhetek neki. Nagyon sok jó szerepet. Beszéljünk a mostani éráról, hiszen itt vagyunk a mában. Ugye eltelt egy 5 esztendő Szikora Jánossal, ez milyen volt úgy nagyjából? Hiszen ennyi idő múltán azért helyjel közzel kimondható a jó és adott esetben a kevésbé jó is. Szikora Jánossal, mint említettem, dolgoztam Miskolcon. Tehát az ismerettség az régi volt, mondtam, hogy ő rendezte a Rómeó és Julián. Hát, hogy is mondjam, nem volt felhőtlen felajánlotta, hogy legyek közalkalmazott, ami azzal járt volna, hogy elveszítem a nyugdíjamat. Amióta az eszemet tudom, én mindig ilyen szerződéses kapcsolatban álltam a színházzal. És hát lehet, hogy ez esett neki rosszul, hogy lényeg a lényeg, hogy nem nagyon lettem foglalkoztatva. Igen, ezt tapasztaljuk. De jött a Hargitay Iván, akiben valamiféle szimpátia alakult ki elsősorban az ő részéről, mert nem nagyon ismertük egymást, egyszer csak odajött és szólt, hogy benne vagy nálam a Csókosasszonyban. Jött a Bagó Berci, játszol nálam a Velencei Kalmárban. Szintén az Iván, aki Hargitay, aki az Amadeuszt rendezte, benne vagy. Nem voltak nagy szerepek, de most tényleg nagyon őszintén mondom, 160-valahány szerepet játszottam el a pályafutásom során. És én azt mondtam az Ivánnak is, meg a Bercinek is, hogy én ezt köszönöm, hogy egyáltalán gondoltatok rám, és én nagyon boldogan játszom ezeket a kisebb szerepeket is. Mert
Egy teljesen véletlen folytán egy újságíró barátom egyszer csinált velem egy riportot, felsorolt 60 szerepet, kinyomtatta, ideadta, nem is tudtam, hogy nekem van ilyen, hogy hollap. Ideadta, azon rajta volt 60 szerep, és mutattam a páromnak, kint ültük a teraszon, és mondom, tehát ez mind szép, de hát ebben nincs benne ez, hozzáírtam, nincs benne az, azt is hozzáírtam. Aztán már kezdtem sportot üzni belőle, és most tartok valami 160 valahánynál, bár most már legalább egy vagy két éve nem értem hozzá semmit. Tehát az elmúlt két év szerepeit nem is írtam hozzá. És így valami 160 valahányra jött ki. Tehát mindezt csak azért mondom, hogy nagyon sokat játszottam. És azt hiszem, hogy megkaptam mindent ettől a szakmától ez alatt a 43 év alatt, amióta csinálom. Úgyhogy én most megelégszem már kisebb feladatokkal. Én megerősítem, hogy ne elégedj meg, azt erősítem meg, hogy igen, mi színházba járó emberek, mi is megkaptunk tőled mindent, ezt köszönjük ezúton is. Én szeretnék ám egy olyan Matus Gyurit látni majd egyszer csak, mint a Bélyegen volt. Ugye a nézők kevesen tudják, hogy egy Bélyeg jelent meg róla a Magyar Színház napján. Igen. Egy gyönyörűséges, szép Matus Gyurit láttunk, egy kicsit már őszbehajló, de egy remek felvétel. Nos, ez persze csak nosztalgia, de most, hogy beszélgettünk, azt mondom, hogy nem volt ez olyan túlságosan régen, hála Istennek. És én azt kívánom, hogy amikor írod, juss el 200-ig először, aztán 250-ig, és így tovább. Köszönöm szépen.